kettő, mint játékos, mint e-sport cím előtt fényes jövő áll. Abszolút. No de, el is érkeztünk a mai napunk első pályájához, méghozzá Anubishoz, ahol ugye a Heatwave kezdett majd támadó oldalon. Ezáltal valószínűleg egyébként akkor ők nyerték itt a késkört, ugyanis ez a favorizáltabb oldal itt Anubishon, és egy gyorsabb volumeni középfoglalás követően leugrottak vízbe, és szeretnék Gorcsia levenni ezt a B-rakót, amit egyelőre elég sokan védenek a CT-k közül, meg is van Fifinek kettő fej, nincs rá tréd, és megvan végül mind a négy kill a CT-knek. Boci maradt mainben, de végül őt is Fifi tudja likvidálni. Pillanatok alatt az MXM lezárja ezt a kört, nagyon szép volt a védelem, jó volt a rotáció, időben jöttek meg a trédek, és ráadásul Fifi ott rakó mögül nagyon szépet húzott. Ott sima volt. Úgy nézett ki egyébként, hogy itt lehet abszolút keresni valója majd a támadóknak, a Heatwave-nek, de valahogy nem működött, pedig tetszett alapvetően az elképzelés, négyen leugrottak hídről, és egy játékosuk pedig dobálta a gránátokat, vagy hát egy flash-t dobott azt szembe, hogy hosszú fölött, de nem tudtak azzal a Crossfire-rel mit kezdeni, amit ott a védők felszetapoltak, gyakorlatilag a rakó kettő oldaláról keresztbe lőtték az érkező támadókat. Szép fejesek estek tehát az USP-kből. Megvan az 1-0-ás vezetés, amit nagyon nagy valószínűséggel 2-0-ra is fog konvertálni az MXM, hiszen egy full lekót iktat be a Heatwave. Közben javítanám is magam, a késkör az csak normális volt, a szájdot ugye már a vétó alapja változtatták, közben azó itt egy kicsikét túlvállalta magát, és Gabelito ezt le is kapcsolt a Glockkal, egy sima dupla fejessel ültette le pazót pillanatok alatt. Van így egy famasz a támadóknál, de kevó nélkül még ez sem feltétlen egy óriási fegyvertény. Persze jobb, mint egy Glock, meg így valamennyire azért egy távolabbi harcot is fel lehet venni, de azért a kevó hiány az még mindig óriási lesz. Főleg itt Fifi akár, hogyha konnektorból píkel, akkor könnyedén adhatna néhány kilt még magának a pisztolykört követően. Akár egy négyest is, viszont érkezik a fejes és Krisnek kell kisegíteni. Társát, Mr. White és Martinez közben még a Glockból elhúz egyet-egyet és válaszol. Viszont lekerül a bomba, és innentől kezdve igazából Ricsiéknek nem lesz egyszerű ez a ritték, még akkor sem, hogyha Kevó nélküli ellenfelek lesznek, egy napig érkezik, de végül megoldja Fici ezt az 1v2-t, ugyanis társa közben elhullott sötétből, de jó volt a dupla spray down, és így pedig megvan az MXM csapatának a második kör. Hát keserű lehet most a szájíza a Heatwave-nek, mert tényleg karnyújtásnyira voltak itt egy full echo körös győzelemtől. Talán egy árva dollárt nem fektettek bele a körbe, egy upgraded pisztoly sem, egy vakító sem, és egyetlen egy darab regre voltak tényleg itt a győzelemtől. Elég nagy hibák becsúsztak itt az MXM-től, amiket büntetett is a Heatwave, de tényleg ahogy te is kiemelted, itt a Kevó fölény volt alapvetően óriási az MXM-nél, illetve a végén még ott kijött a Glockból egy koppintás, de a helmet megóvta az utolsó CT életét, ebből pedig jött a körgyőzelem. Hát 2-0, nem a legmagabiztosabb konvertálás, de az MXM-től legalább megvan. És ez viszont azt jelenti, hogy nullára kell vásárolni magukat ezt követően, és ez a vásárlás sem lesz tökéletes. Lesz ott egy autósoti, lesz megint csak egy famasz, és mellette, ahol vannak nagy fegyverek, ott pedig ennek a kárát a utility mennyiség látja. Másik oldalról viszont a Heatwave, hogy szereztek négy freget, full lekóztak, lekerült a bomba. Hát majdnem egy tökéletes vásárlást tud beiktatni. Ott ez a Mac-10-es kicsit meglep engem, nulla utility-vel lehetett volna gránátokat és AK-t is vásárolni, de mégiscsak az SMG mellett döntött Martin az egészen pontosan. Igazából tudja jól, hogy ugye elvettek négy fegyvert, ezáltal valószínűleg volt olyan, legalábbis számít arra, hogy volt olyan ember, aki beruházott egy SMG-re esetlegesen, hogy legyen utility, viszont ez nem nagyon jött be. Poili megnyitja a kört, Pazó duplán válaszolt, a Gabelito trade-el azonnal egy duplával Fifire végül érkezett a második kill, és így akkor megvan megint ez a bizonyos bérakó, lekerül a bomba, és innentől kezdve előző kört olyan értelmszerűen emberhátrányból is megpróbálták, viszont ez nem biztos, hogy ez a szituáció, meg kéne próbálni itt most Priciéknek. De meg fogják próbálni, és elhullik Martinez közben, osztott mögül Gabelito egy trade, és végül érkezik Mr. White mindből is. Megvan tehát a Heatwave első köre
itt a támadó oldalról egész szépen végrehajtott támadás volt, split kör, és meg is lett az eredménye 2-1 ezáltal. Hát is mondanám, hogy ebből 2-2 is lehetne egy Echo miatt az MXM-től, de ők ráforszolnak teljesen. Minimális a lose bónusz, emiatt igazából abszolút érthető. Kiskevó Dezik többnyire lesz Pazó kezében egy MP9-es is, hosszút elfüstöli. Nem húz semmi meglepőt, semmi agresszívat egyelőre az MXM. Maradnak szép passzív pozíciókon nyugisan. Hát a fegyverzeti fölénye viszont itt óriási lesz a Heatwave-nek. Na, Frici nem tudja kihasználni azt a Dezit. Boily szerzi meg a nyitót, és itt több mint valószínű, hogy tovább tudják vinni ezt a támadást. Ilyen mondom, Crystal azért kijön egy óriási fej. Na, Pipi nem tud semmit alkotni azzal a 5-7-nel. Nem volt rossz a sebzés, de Reg nem esett be. Gabanito lekapcsolja a midrotát. 1v4-ben marad itt Shake. Gyakorlatilag teljesen nyerhetetlen situ. Exitekre még egyébként abszolút pályázhat. 2 támadójátékos fél HP-n, még egyik gyakorlatilag 0 HP-val rendelkezik, de Martin ezzel szemben pont a fullos játékossal elbukja Shake a gunfight-ját. 2-2 egyenlét a Heatwave, és most az MXM-nek mindenképpen be kell iktatnia egy Echo-t. Így van, hát erről a szituációról, amikor az ekonomiról beszéltük, nem is ejtettünk szót. Hát ilyen szituáció is színre léphet, amikor egy ilyen neckbooker folyamán, hogyha elvesztenek sok fegyvert a CT-k, akkor nagyon-nagyon rossz lesz a bank, és nagyon nehéz lesz CT oldalon kiépíteni a jó vásárlásokat. Ezt most demonstrálja nekünk az MXM csapatát, reméljük, hogy azért fel tudnak ebből kelni. Persze még nagyon a mérkőzés elején vagyunk, most érkezik egy Echo, a következőben pedig érkezhet a vásárlás. Szóval például ott lesz egy ember, akinél csak 1200 dollár lesz, ami azért fájni fog mindenféleképpen a következő körös vásárlásnál. Nála valószínűleg vagy a fegyverzet, vagy a utility fogja ezt egy kicsikét fájlalni. Az volt az említett személy. Persze a Dezivel mondjuk elhúzna egy fegyvert, és mondjuk ki tudná menteni, vagy akár ugye csak a kill lekadott a plusz pénz jönne be neki, az is jó lenne. Boily közben nyitja meg a közép kontrollt, és így ezáltal 2 CT-t azonnal likvidál. Kerülhetnek befele megint. Arrakóra bocsánat, ami jelen pillanatban teljes mértékben üres, pocitot hagyják középen, esetleg ott Frici érkezhet majd püstön át akár, de úgy tűnik, hogy inkább CT felé menni az irányt, és onnan szeretne elhúzni egy ember, de nem lesz egyszerű, lebukott ugyanis, és ez Boilynak egy ingyen kill kell, hogy legyen az USP ellen, nem szabad elveszíteni ezt a duelt, bár egyébként Frici jól játsza meg a pozícióját headshot angle-ben van, de Boily ezt is megoldja, végül Gabarito gyűlik el pont Pazzo által a Deziből, de Martinez és Mr. White azonnal trade-el ezekre a killekre. 3-2, átveszi tehát a Heatwave a vezetést. Hát hiába a bukott pisztolykör. Nagyon stabilan bekezdtek itt a Heatwave-esek. Amint oda kerültek a nagy fegyverek a karmaik közé, megint csak láthatunk Gabenitótól ezúttal egy Mac-10-est. Hát az pénzt is szeretnének spórolni, meg egy kicsit farmolni is vélhetően a Heatwave-esek itt ezekkel az SMG vásárlásokkal. Egyébként itt... Ez a kis kó ellen egy rush esetén nagyon jó lehet, és most tudjuk, hogy ezt próbálják körvonalasztatni nekünk bérakóra, de megoldja egyelőre Pazú és Shake a védelmet, Boily Gabarito elhullik, és a kör újra tervezés szenved most éppen. Hát itt a meccs előtt beszéltünk még így alapvetően a Tier 1-es igazolásokról, meg a csapatokról, hogy alakulhatnak majd az erőviszonyok. És csak röviden egyébként, amíg itt nem történik kontakt, hát kontakt megtörténik, Fifi egy, jön viszont a trade, gyorsan lezárom, hogy Snap még az ENSZ-ből fektetett, nagyon-nagyon sokszor meg 10-be és próbált sötétet foglalni, no de, Chris gyógy duplával zár, itt fényeztem a Heatwave-et stabil kezdéssel, de megint csak ahogy az MXM az oda kerültek, ugyanúgy a nagy fegyverek végig az M4-ekkel, elég magabiztosan abszolválták ezt a kört, egy AK-t ki is tudtak menteni, Heatwave-nél viszont volt annyi, sőt, még mindig van annyi megtakarított összeg, hogy egy esetleges bukó esetén kényelmesen tudjanak vásárolni. Itt ez a Mac-10 vásárlás is kicsit könnyített a terhükön, könnyített az ekonómián, illetve az is segíti őket ebből a szempontból, hogy nem vásárolnak VP-t. No de, gyors midfoglalás, vagy legalábbis próbálkozás a Heatwave oldaláról.
Boylanak nem jön össze ez a próbálkozás. Fifi szerzi a nyitót. Mr. White-nak viszont van válasz, a Shake, az aki sötétben ott marad, a próbál trédelni, és ez a trade füstön keresztül össze is jön. 4v3 az MXM javára. És jön második hullámból megint csak az a mid foglalás. Fifi ugye lekerült korábban, 17 HP-re, Gabenito pedig bent van a smoke-ban, bocival karöltve, de nem számít boci Fifi pozíciójára megint csak. Így a védőt be tud húzni még egy freget. Martinez viszont, illetve Gabenito tudnak egy-egy freggel válaszolni, de Frici az, aki visszafoglalja gyakorlatilag egyes egyedül közepet. Megkapcsolja ellenfelét, ellövi a bombát, és így Martinez marad 1v2-ben, gyakorlatilag itt cross-t tudnak tartani le a CT-k, bár azzal a molotovval tudja izolálni az 1v1-eket. Fék 43 HP-n, hogyha ismertetve megnyerde egy gunfightot, Martinez abszolút hosszató még ez a situ. Tudja, hol van ellenfele, Martinez lopja a távolságot, nem akarja felvenni a bombát, és milyen jól teszi, megnyeri a második 1v1-et is, összességében az 1v2-t, így megint csak megkaparintja a Heatwave a vezetést. Egész szépen lett megoldva ez a szituáció, Martinez, bár érdekes, hogy ezt a négyet nem merte eldobni, persze attól félt valószínűleg, hogy pont amikor ellenfele hallja azt, hogy váltanak gránátra, akkor majd kipíkel valaki, és oldalba lövi, de egyébként megpróbálta volna mondjuk ott az egyik játékost kinédelni. Egy is jó volt, igazából a fight sem egy rossz döntés, és elkóznia kell így az MX-emnek. Megint Heatwave kezébe akár egy kétkörös előny is kerülhet pillanatok alatt. Pazó próbált kévben nyitni egyet. Nonszott négy, de végül Mr. White az, aki megnyitja kör. Pont az említett Pazóra viszont Gabenito trédel Boily halálára, így ismét az ember előny a Heatwave kezébe. Sőt, Gabenito nagyon szeretné egyébként még a rakót is megszerezhetni magának, ugyanis a CT-k ezt átadják, persze a hitéverről nem tud, így inkább lelassít, ugyanis tudják, hogy az ellenfelének nincs túl jó fegyverzete. Sőt, inkább a mid-controller fektetik a nagyobb hangsúlyt most. Egyik védő ott maradt Heavenben egyébként, Fifi, ez le van tartva. Belesétel a végzetébe, és Martinez kitúrja 19 HP-ra Shake-et is. Ott a tech hangot hallaniuk kellett, bizony Martinez vissza is píkel másodjára is. 1v4-ben marad az MXM játékos a világ másik oldalán. Ez gyakorlatilag nyerhetetlen. Chris az, aki megpróbálja kimenteni ezt az AK-t, amit ott elhullajtottak a támadók Market környékén. Véletően ki is tudja menteni majd. Még nagyjából 20 másodperc a bomba robbanásaig. Szépen lassan azért volkolnak a közelébe a támadók. Martinez érkezik, T-kezdő, még egy másik Heatwave játékos árakó irányából. Nem garantálja semmi azt, hogy itt Chris ki fogja menteni ezt az AK-t, na most pont jókor tart jó helyre, Martinez fejét lecsípi a helyéről, és talán ezzel garantáltá válik az, hogy kijön az AK a következő körre. Bizony már elég messze találhatóak a T-k. Chris kicsit agresszívabb talán a kelleténél, de Gabenito pont elugrál a célkeresztje elől. Lényeg a lényeg, 5-3, az MXM-nél legalább van egy kimentett AK, ami sovány vég a számukra, de legalább ennyivel is erősebb a fegyverzetük a következő körre. Abszolút, és mindenféleképpen fontos kör ez, ugyanis itt most lehetősége nyílik a Heatwave-nek a kisebb elhúzásra, hogyha ezt a kört tudják abszolválni, hiszen utána már akár a hetedikre is mehetnek, ha ez megvan. Valószínűleg egy Half-Bite fog alkalmazni majd ellenfele, hogyha esetleg ugye nem mentenek elegendő fegyvert. Utilitikből nem áll rosszul egyébként az MXM csapata, de AWP-t egyelőre nem látunk senki kezében, pedig akár megtehették volna egyébként, hogyha ezt szeretnék volna. Egyelőre rossz utilitikben nem tettek le túl nagy hangsúlyt, itt C2-be kevésbé impactful ez a fegyver. Talán ezt azért Pro-tól is hallhattuk. És egy kisebb defaultozás követően megpróbál megszerezni megint a középkontrollt. A Heatwave közben pedig rakóra érkezik egy-két fék gránát, majd utána pedig Boci is elindul inkább B-rakó irányába. Lehet, hogy megint inkább ezt a B-rakót szeretnék bekeríteni a Heatwave-esek. Elég gyors volumenű támadás, itt Boci egyedül jött be, de jók a trade-ek valamelyest. Viszont Fifi még itt van, és ő még mindenféleképpen veszélyes támpontja lehet ennek a védekező osztagnak, de Mr. White hibázik a VP-vel, és ez akár el is döntheti a kör végkimenetelét, a második már nem hiba, és innentől kezdve Fifiről pedig tudják, hogy merre van, Boily fogja őt likvidálni, pillanatok alatt Frici egyedül, viszont mind a két ellenfele lovas.
Abszolút hozható, Boily be van így szorulva, akkor viszont leszpotolják Fricit, Mr. White felveheti az angle-t a VP-vel, és ez innentől VP kill kellett volna, hogy legyen, de valamiért kizúmol Mr. White, pedig ott könnyedén meg lehetett volna a frag. Na nézzük, Fricinek így meg talán van egy icipici esélye a győzelemre, ez még továbbra is egy nagyon erős angle, amit Mr. White tart, és nem is véti el a lövését, kicsit necces volt. Megvolt ugye 3v2-nél alapvetően az MXM-nek az emberelőnye, és talán egy icipici hiba a végén becsúszott a Heatwave-től. Nem biztos, hogy elengedtem volna azt a templomos angle-t elsőre a VP-vel, de így is jó volt, megnyerték kevés HP-kkal ugyan, de ezt a 2v1-et probléma mentesen, 6-3, és megint csak ahogy mondtad, nincs pénz az MXM-nél, be kell iktatni egy félvásárlást. Így van, megjelenik egy scout, illetve ilyen Desi, ami érthető, hiszen azért ebben a játékban talán most ez a legkeményebb pisztoly. Mr. White megint keresi a képben a kontaktot, meg is volt, viszont nem sikerült kiegyszerezni belőle, közben viszont árakú irányába csoportosítja erejét valamennyire az MXM. És innentől kezdve ez nem lesz egyszerű bemenetel a támadóknak, mondom én, de aztán Boily megint duplával. Boily eszméletlen fontos entry-ket lő folyamatosan a Heatwave-nek. Egyelőre ő az, akit itt ki lehet emelni egyén teljesítménye miatt, de egyébként az egész csapat jól játssza ezt a pályát egyelőre. Megint egyesítik erőket, és majd szépen bemennek együtt. Boily folytatja a fregeléseket. Közben itt Chris az, aki abból a scoutból, esetleg Heavenből kiúszhatna egy-két killt. Mellette még itt van Sheik, aki viszont be fog sétálni Martinez kezébe. És innentől kezdve már csak Chris marad egyedül, aki végül likvidálja ugyan Boilyt, de hát igazából így sem kerül veszélybe. Nagy valószínűséggel a kör, mondjuk ez nem volt csúnya pík Mr. White-ra. Tudja jól, hogy mögé érkezett most már ellenfél. Nem akad be viszont a fejes, és így lehetőséget Martineznek a gyorsabb píkre, viszont Martinez is ki tudja fejelni, Chris. Idő már nincs. De elég sok fegyvert elvett, megvan ugyan a kör a Heatwave-nek, viszont rengeteg fegyvert buktak ebben az EQ-ban. Hú, na ezek kemény scout fejesek voltak, kár, hogy ha úgy nézzük, impactjuk nem volt, abban a szempontból talán lesz, hogyha beúszna még esetleg egy-két körgyőzelem az MXM-től, hát mondjuk akkor vége lenne a fél időnek, de azt ecseteltem volna, hogy elfogyna a pénze a Heatwave-nek, de... Most már az nem kerül veszélybe. Igen, igen, olyan kevés van a fél idő végéig, hogy gyakorlatilag így tényleg nem volt impactja sajnos ezeknek a fregeknek, pedig nagyot szóltak azok a scout fejesek. Na de nézzük, egy gyors B-támadás a támadóktól. Egy freg ide, kettő freg oda Mr. White-nak. 4v3-ban megvan. Egyrészt a B-rakó, másrészt pedig az emberelőnye a Heatwave-nek. És nem is nagyon gondolom, hogy itt lesz reális esélye a ritékre, jaj, az MXM-nek. Hát Frici, erre nincs olyan univerzum, hogy számítani fog. Gyakorlatilag itt Boily mögé kerül a CT-nek. Most már Friciről van pontos info, pillanatokon belül hátba lesz lőve. Fifi egyet elhúz a VP-vel, talán egy minimális esélyük van még, bár a VP-vel nem lesz egyszerű így a riték. Chris is ki van szórolva a templomba annak a smoke-nak köszönhetően, és be is dobják a védők a törölközőt. Nem fogják megpróbálni ezt a ritéket, inkább kimentik a félidő utolsó körére a fegyvereket. Jogos döntés, ugyanis ahogy te is említetted, fél egy utolsó köréhez érkeztünk, és azért nem lesz jó pénzügyi helyzetben a CT csapat. Fifi még azért elvesz Mr. White-től egy fegyvert, ahogy már említettük, ez a támadóknak annyira nem fáj, ugyanis Boily vagy akár Boci tud dobni egy gabanítónak, akinek még szüksége lesz erre, a többieknek pedig van elegendő pénze, míg a CT oldalon az a két kimentett fegyver óriási impacttal rendelkezik most, hiszen ugye így tudnak egy egész erős kis vásárlást összehozni, egyetlen egy, sőt, még az sem biztos, hogy kell az a famasz, amit még ott megvásárolt az egyik CT játékos, de igen, akkor a földről más vette fel az M4-et, viszont így legalább a utility-t nem kerülnek veszélybe, viszont ez a 8 kör, amiből akár 9-es is lehet, az alapvetően egész erős támadó oldalra nézve, és onnantól kezdve egy nyert pisztolykör esetén könnyedén le is zárhatnák akár ezt a pályát ideje korán. Na, most érkezhetnek itt Frici irányába gyorsan a támadók, megint a füstön átvalkolás, ez érdekes, hogy ezt már többször is választja egyébként a Heatwave. Eddig kétszer nem jött be, egyszer pedig bejött az előző körben, ugyan, közben az, aki Dobanitot tudja elhúzni, viszont megvan
a rakó, ennek ellenére is a Heatwave csapatának, és 4v3-ból ember hátrányból kellene megoldani ezt az afterplant szituációt. Mr. White-nak meg kell nyerni ezt a duel, de inkább ő is úgy dönt, hogy visszavonul. Most már viszont figyelni kell több oldalra is így, viszont ott van mellette Boci, aki tudja tartani közben a tunnelből érkezőket. Mr. White végül elhullik Pazu által, így pedig 4v2, hát innentől kezdve ezt nem szabad elbukni az MXN-nek, is nem is fogják megtenni. Ha csak Boci nem hoz egy 1v4-et, viszont ezt most nem fogja tudni abszolválni. Fifi zárja le a kört, 9-3-as félidővel zárunk tehát. Bocsánat, 4-8-ig, bocsánat. Igen. Itt az utolsó kör mégiscsak összejött az MXM-nek. Nem volt egyszerű, nem mondanám még végérvényesnek egyébként ezt a 4-8-os bukott CT oldalt. Hát így már nem. Alapvetően, hogy... 9-3 az összélyesebb lett volna azért. Igen. Hogyha itt megvan a pisztolykör, akkor nagyon közel zárkózhatna már alapvetően a Heatwave-hez az MXM csapata. Főleg, hogyha mondjuk 3-0-es konvertálásról beszélnénk, erre még azért egy icipicit várjunk, legalábbis nézzük meg ezt a pisztolykört. Támadó oldalon egy kis utility, kettő flash, egy smoke, mindenki másnál kis kevók, Heatwave oldalán pedig mind az öt játékos kevóba investálta a pénzét. Egy három emberes sötét pick, hát hogyha Fregett nem is információt, legalább gyűjt ezzel a védő csapat, de másik oldalról pedig itt az MXM középről már roboghat be árakóra. Boilyéknek nem nagyon akad be az USP fejes, cserébe Fricinél már ott van az első pont, az említett Boilyval nyerte meg a duelt, és itt most már Gabelinton kerül nehéz helyzetbe, kifogy mind a kettő USP, és így vissza kell vonulni. Megvan a rakó az MXM-nek, és innentől kezdve nem lesz egyszerű titékelni ezt a rakót, ugyanis nagyon közel tudták tolni Heavenre a támadók, és ezt így nem lesz egyszerű ritékelni. Meg is oldják itt Fifiék végül a Glock fejeseknek köszönhetően. 8-5, kettő körre zárkózhat az MXN csapata akkor, hogyha sikerül konvertálni ezt a kört, ugyanis jelenlegi ekonómiának köszönhetően valószínűleg nem fog azért most vásárolni a Heatwave, inkább majd egy következő fegyveres körben bíznak, ami ugye 8-6-os részeredménynél következhet be, ha csak nem nyer egy full echo-t a Heatwave, de azért legyünk őszintén, erre nincs sok esély. Ami érdekes viszont az, hogy kettő Galilt investált csak bele ebbe a körbe az MX-em, a többiek pedig SMG-re váltanak. Így a következő fegyveres körre, ha azokat nem váltják le, akkor nagyon-nagyon veszélyes helyzet lehet, legalábbis a nagy fegyverekkel szemben, pedig egy érdekes kis tech alakult ki a Heatwave előtt. És úgy tűnik, hogy mindből pont szeretne területet foglalni Fifi, aki beleszaladhat itt egy leütéses fejesbe könnyedén. Együtt kéne píkelni, most már lassan konstatálhatja, hogy itt egy stack jött létre a CT-től, meg van kettő frag, nagyon szépen táncol pillár körül, pedig nem lesz egyszerű őt likvidálni, Fifi végül akár le is észelhetne, de Gabelinko ezt a lehetőséget elveszi most tőle, a kör viszont az MX-en kezébe fog landolni. Hát mind az öt frag SMG-kkel, egy elbukott fegyver, ráadásul pont egy MAC-10-es, szóval több... Hát ez itt tökéletes. Igen, bőven több, mint elfogadható az MXM részéről. Kör elején szerettem volna még mondani, hogy a Heatwave nem volt messze az első fél időben még egy full echo győzelemtől, ugye? 5 darab Glockkal. Egy darab frag választotta el őket tőle. De most nem adta ennyire könnyen magát az MXM. Egyetlen egy fegyvert buktak, tényleg ez szöges ellentéte volt a második körnek, még ha az első fél időre visszagondolunk. Na de akkor 8-6, gyakorlatilag itt a kötelezőt letudtuk a pisztollyal és a konvertáló full echo körrel. Kettő körre tudta ledolgozni ezzel az MXM a deficitjét. Fegyverzet terén egyébként, ha az átlagot nézzük, akkor nagyjából egyenlő a kettő oldal, hiszen CT-knél ott van az 5 darab M4. Másik oldalon a támadóknál nincs mindenhol rifle, kettő MAC-10-es, illetve kettő Galil ugye beszorult, ha úgy nézek az előző körről, illetve rávásároltak egy AWP-t. Elég rizikós, mert hogyha elbukják a kört és vele együtt azt a mesterlövészt is, akkor gyakorlatilag oda ajándékozzák a CT oldalnak, ahol általában sokkal könnyebb forgatni azt a távcsöves puskát. No de nézzük akkor Martinez ennyit. Frici pedig tud szépíteni a MAC-10-essel sötétben, 4v4-ből mehet tovább a támadás, Martinez lekerült egyetlen egy HP-ra,
teljesen ki is zónázzák templomból annak a smoke-nak, köszönhetően Pipi visszapékel vízbe a VP-vel, ő is eredményes. 3v4-ből kellene ezt valahogy ritékelni most a Heatwave-nek, de úgy, hogy Martineznek egy HP-ja van, mondtam volna, hogy nem biztos, hogy ezt megpróbálják, de így garantáltam. Boily 1, Boily 2, Shake-nek van egy válasza, illetve Chris is tud trédelni, Cabanito 1v2-ből 1v1. Fifivel szemben, ellenfelénél ott a VP, de pisztollyal oldja meg Fifi ezt a szitút, megnyeri az 1v1-et, ezzel pedig 7-8 zárkózik az MX-en. Hát a kelleténél jóval veszélyesebb volt ez a kör, de végül úgy döntött itt a Heatwave a Boily Flagnek köszönhetően, hogy mégis megpróbálják ezt a ritéket, pedig ahogy azt te is kiemelted, egyébként Martinezek már hátráltak egészen addig a pillanatig, ameddig itt Boily meg nem húzta a váratlant. Viszont így, akár pillanatok alatt, ahogy azt már említettük az első fél idő végén, vissza is érkezhet Egárra az MXM csapata a Heatwave-vel szemben, ugyanis most egy Echo érkezik a Heatwave-nél, és ezt kéne konvertálni. Fifi az AWP-vel ismét. Martinez lesz itt az ellenfele Dazivel majd, kívül viszont egyelőre nem fog akcióba kerülni, annál inkább Gabelitoval szemben Fifi az AWP-vel, meg is nyitja a kört. Martinez keresni a válasz lehetőségeket, amit egyelőre nem talált meg, így viszont az ember előnyt akár konvertálhatná az MXM csapata. És szépen lassan játszanak, egyébként nem akarnak beleszaladni itt a pisztolyokba váratlanul, és ez most a jó döntés szerintem Friciéktől, ugyanis tudják jól, hogy az ellenfél Echo-ra kényszerült, és úgy tűnik, hogy a végső választás mégiscsak egy árakó lesz, egy A-execute. Mármintbe is foglalták szépen, viszont bele fognak szaladni azért ebbe a pisztolyok. No hát 3 védő játékos kontra 5 támadó. Nézzük, hogy mire mennek bocék itt a pisztolyok. A Chris egy fazó folytat, egy darab frag beakad abból a CZ-ből, de több nem. Martinez pedig teljesen ki van zárva annak a smoke-nak köszönhetően, gyakorlatilag ez egy hosszatatlan szitu. Még hogyha kicsit bal szerencsés, és akkor füstön keresztül túrják ki. Az a bizonyos füst már elfédelt teljesen, hát Martinez pedig itt az exitekre pályázhat. Egy, ott is van. Na talán fel tudja venni. Hoppá, kettő fej Martineztől. És beakadt a tag még Shake-re. Ez innen abszolút hosszató, de Fifi tartja innentől kezdve a cross-t a VP-vel. Hiába van ott Martinez kezében az AK. Fifinek ezt a freget meg kellene szereznie, de nem is vállaljam túl magát. Martinez nem próbálkozik meg a ritékkel. Érezte, hogy itt nincs igazán esélye. Tudta, hogy ott van még egyébként Fifi kezében az AWP, ami majdhogy nem hosszatatlanná tette ezt a szitu. Gyönyörű fregek voltak ezek Martineztől, nem menjünk a tény mellett. Illetve ki tudott menteni egy AK-t, szóval ebből az 1v4-ből úgy gondolom, hogy abszolút kihozta a maximumot. Abszolút, ugyanis ki tudta menteni azt az alkát, és úgy tűnik, hogy érkezik egy időkérés méghozzá a Heatwave csapatától, ami érthető, hiszen most már 4 kört nyert zsinórban az MXM csapata, és ezt a kis hullámot szeretné megállítani valahogyan a Heatwave, illetve átbeszélni azt, hogy szeretnének esetleg egy dupla VP-t, ugyanis bocinál megnyílik ugyan a lehetőség erre, közben láthatjuk itt a fregeknek a számát is, hát a bottom fragger szerveren egyelőre Shake 4 fraggel, míg a top fragger jelen pillanatban Fifi, aki 21-jel húzza maga után a csapatot, ami azért egy nagyon stabil és szép szám, főleg Shake-2-ben. Láthatunk ott egy insta füstöt Boilyton, ami majd érkezni fog, és ezzel próbálnak majd területet foglalni valószínűleg a Heatwave-es játékosok. Pedig érkezik is szépen majd sötétben, míg a VP-vel mellé fog érkezni a társadalmat. A füst, ez pont arra volt jó, hogy ez a push létre tudjon jönni majd pociéktól, sőt, mellette még ugye ki tudják tolni Áményt is, ami jó döntés lehet most a CT-től, ugyanis rengeteg területet nyertek, és a támadóknak egyelőre nincs infója erről, bár persze sejteni lehet a füst következtében ezt, viszont így egy nagyon erős setupot ki lehet állítani akár arra B-rakóra, viszont itt nagyon fontos az, hogy Gabanito életben maradjon és ne halljon meg, vagy legalább egy embert elhúzzon halála előtt, ugyanis közben most már azért Fizi sejti, hogy itt valami kis turpisság alakult ki a levegőben, és vigyázni kell arra, hogy merre lehet az ellenfél, és végül Gabanito el is veszíti az említett játékossal szemben ezt a duelt, középen pedig
megvan a kontroll, a támadók, innentől kezdve hiába volt nagyon sok területe igazából a Heatwave-nek, egyre rosszabb a szituáció számukra. Ó, Martin, ezt próbál a fősben bújni, de meg lesz a támadóknak a lehetőségük arra, hogy besétáljanak árakóra. Oszlop mögött bújik még ott az egyik védő. No, Martinez, jó temben píkel. Fifi viszont tartja a szöget a VP-vel, és meg is van a trade. Boyle itt van még mindig viszont oszlopnál. Le lesz píkelve, de megnyeri az első gunfightját. Ki tud szökni elménybe. A bombát most talán lesz lehetősége Fifi-éknek plantolni, de Mr. White megérkezik, lekapcsolja séket. Na nézzük akkor, Fifi 1v3-ban három különböző helyről érkeznek a CT-k, ez teljesen nyerhetetlen. Nem volt itt igazából Fifinek lehetősége. Ha be is akad az első frag, jött volna azonnal a trade. 9-8, először nyert a Heatwave kört itt a második fél időben CT-ben. Vezetés tehát az MXM nem tudja megkaparintani. Viszont itt a nyert köröknek és a bombaplantnak köszönhetően még éppen csak lesz pénzük egy nagy vásárlásra. Ami érdekes, hiszen már említettük, hogy egy 4 kört nyert eddig zsinórban az MXM, és még így is alig csak tudtak összehozni egy vásárlást, bár ugye ott van egy VP, de ami érdekes, hogy például emellett Pazu egy Desire tud csak rányúlni. Még ugye van még ott egy Mag 10 is, de tudjuk jól, hogy a Mag 10 egyébként, sőt az SMG-k úgy általánosságban ebben a játékban nagyon veszélyesek tudnak lenni, főleg egy esetleges B-pop esetén, ami érkezni is fog. Martinez pedig rakom meg és szorul be, Boci nem tud regálni. Martinez dupla végül válaszképpen, megvan a harmadik is végül Chrisre, a negyedik nem esik be Fifire, viszont ott van még Boyle oszlop mögött, aki le tudja lőni az említett támadó játékost, és létben érkezik közben Flici évből, viszont azt már le fogják tartani a CT-k, és nagyon-nagyon nehéz lesz innen bejutni, hát valószínűleg akkor meg lesz a tizedik köre is a Heatwave-nek most. Hát több, mint valószínű. Flici egyelőre kivár. Tehát az elkerülhetetlen nem kerülheti el. Mr. White mégiscsak hibázik egyet, de hát a bombát nem tudta felvenni, Frici ott van. Ráadásul mind a három CT immáron. Ez a gránát az hát nem, pont nem fog belecsípni Dark másik oldalába. Esett. Másodiknél egy icipicit. De hát tényleg itt maximum az időt húzhatja innentől kezdve Frici. A Molotov nem rossz, talán így egy védőt legalább tudna izolálni, de Boyle instant fejjel, nem osztott lapot ellenfelének. 10-8-2-re növeli tehát a Heatwave előnyét. Kicsit nehezen indult be ez a CT vonat a második fél időben, de 4 sorozatban elbukott kör után most 2-t ők is nyertek, 2-t hoztak szalagsoron. Romba is döntötték ezáltal az MXM-nek az ekonomiáját, akik ugye ráadásul bombát sem tudtak plantolni ebben a körben. Szóval egy szó-szó félvásárlás érkezik, de hiába van itt egy smoke, egy dezi, 2 tech 9, kevó sincs a támadókon. Szóval ez egy sima 11. kör kellene, hogy legyen a Heatwave számára. A sima az talán itt egy kicsit egy erős kifejezés lesz, rá. Mr. tudjuk jól, hogy közeli pozíciókban veszélyesek lenni még így is, viszont Mr. White célkeresztjébe szaladtak több emberek, Chris viszont tud trédelni, és így egy 1v2 alakul ki pillanatok alatt, ugye középen ment végbe az összes harc, és Chris jól tudja izolálni itt a fightokat, főleg, hogyha Boci lebukott volna, viszont pont el tudja kerülni az említett játékost, Chris pedig bombával a hátán mehet közben árakó irányába, viszont már ott várja ellenfele egy nagyon jó fengölben. Boci volt az, akiről beszéltem, és 11-8 ezáltal, viszont fegyverek és most már pénz is kerül az MXM kezébe. De le kell nullázni magukat pénzügyileg, viszont fegyverek ott lesznek AK-val az élen. És utilitikből sincs feltétlen hiány, bár a molotovok azért itt fontos tényezők ezen a pályán, és azok nem nagyon lesznek most a támadóknál. Na hát nem maradt viszont nagyon hibázási lehetősége az MXM-nek innentől kezdve. Az a probléma, hogy itt becsúszik egy bukó, akkor megint csak nem lenne pénzük egy nagy vásárlásra. Nagyon maximum, ha lekerülne a bomba, ajjaj, de hát széthulik egy pillanat leforgása alatt ez az egész támadás, kabanító dupla, illetve a VP-vel is tudtak fregelni a CT-k. 2v5-ben, tehát az MXM-esek Pazó, illetve Shake, tehát nem hiszem, hogy itt túl sok esélyük lenne. Boyle könnyelműen ad nekik mondjuk egy freget,
kettőre csökken így csupán az ember előnye a Heatwave-nek, de Martinez ott van templomban, Mr. White keresztbe tartja Midet. Gyakorlatilag nem is tudnak kibekkelni most már a támadók, sőt a bomba el van dobva a map középső részlegén, ami ugye le van tartva AWP-vel, Martinez ráadásul lekapcsolja Pazót. Shake-ről pedig megvan a pontos információ, ez egy nyerhetetlen, a Situ Mr. White zár, 12-8-ra módosul az állás, innentől kezdve pedig 4 lehetősége lesz a Heatwave-nek lezárni a Anubiszt. Így van, és ahogy hallhattuk a kis hangjelzés alapján, mappponthoz érkezik ezáltal a Heatwave. Egyetlen egy kört kell már csak konvertálni, és a legjobb esély erre pont ebben a körben lesz, de tudjuk jól, hogy a Counter-Strike szabályai alapján pont ilyenkor általában szokott elcsúszni a védelem, aztán majd kiderül, hogy mi történik ebben a körben. Elég sok utility-be investált a fegyverzet, hátrányára most megint az MXM csapata, most már vannak molotovok is, szép számmal, látható, hogy eléggé megkönnyíti itt a mitfoglalást így a támadóknak ez, de Boyle itt nem nagyon érdekelte, Tiszt le tudja lőni, viszont a támadás végső pontja árakóra megy be, ahol három védő várja már a támadókat, Mr. White nyitja a kört, Kabelito egy, abból egy is lesz, Martinez is trédel, Shake még egyedül, de 1v3-ban ez lehetetlen számára. Hát hátba is megérkezett Boyle, letartja vizet, Mr. White már ugrált fel oszlopra, hú, Shake-től, az füstölt, három frega deziből, hát icipici esélye talán van, de ha rutinosan játsszák meg ez Boyle-ék, akkor nem adnak innentől ez a fölösleges píkeket ellenfelőknek. Offengölöket le lehet tartani, és boci a lehető legjobb timinggal lepíkeli, és le is fregeli ellenfelé. 13-8-ra tehát megnyeri Anubiszt a Heatwave csapata. Nem volt a legegyszerűbb egyébként. Itt a második félidőben nagyon úgy nézett ki, hogy az MXM vissza tud kapaszkodni. Sőt, vissza is kapaszkodtak, 8-8-ra meg volt az egyenlítés, de újult erővel, extra fokozatba kapcsolva 5 darab kört hozott sorozatban a Heatwave csapata. Ezzel megszerzik tehát a vezetést a BO3 szérián belül, arra pedig, hogy a Mirázson lesz-e válasza az MXM-nek, az pedig egy rövid szünetet követően kiderül. Ne menjetek messzire!